Innen a Földhivatal weblapjáról tölthető le az a formanyomtatvány, amit minden olyan gazdának és társas vállalkozásnak ki kell töltenie, amelyek 2012. december 31-éig földhasználatot jelentettek be. A járási földhivatalok azonosító adatokat kérnek be, a gazdáktól személyi azonosítókat, állampolgárságot, míg a gazdálkodó szervezetektől statisztikai azonosítókat. Ezekre azért van szükség, mert még idén országos birtokregiszter készül. Az egyeztetéshez szükséges formanyomtatvány természetesen a földhivatalokban is elérhető. Ezt értelemszerűen kitöltve be kell juttatni, nem csak személyesen, akár postán is. A lényeg az, hogy eredeti aláírás szerepeljen a bejelentőlapon, illetve mellékelni kell másolatban a személyazonosítónak hatósági igazolvány, tehát lakcímkártya másolatát, illetve a statisztika azonosító tartalmazó okiratnak a másolatát. Ennek a határideje tehát február 1-től jelez a bejelentési kötelezettség, és 2013. március 30-áig kell neki eleget tenni. Tehát ez, hangsúlyozom, csak a bejelentett, tehát aki 2012. december 31-ig a földhasználati nyilvántartásba bejegyzett földhasználóként szerepel. Az adategyeztetés elmulasztása bírsággal is sújtható. Érdemes ezért a határidőig március 31-éig kitölteni és visszaküldeni a nyomtatványt. A kormányhivatalnál azt mondják, a szaktárca nyár elejére szeretné elkészítetni a birtokregisztert. Ez azért fontos, mert az adatbázis alapján az egész ország területén lekérdezhetővé válik, ki, hol, mekkora területen használ földet, és ezzel bizonyos visszaélések felszámolhatóvá válnak.